alakban palack. Nagy. Kisházra rá se látok. Ajtóban, ajtóban. A fa blokkol mindent. Ne lőj, ne lőj, ne lőj. Átfutok, átfutok. Kopák nagyon oldalra húz. Kicsi ez! Négyen átfutottak. Hol? Az graffiti. Gyere ide, ott! Gyere ide, ez jó hely. Üres vagyok. Még van egy féltárom. Ott van, velünk szembe gumiknál van egy. Láttam, hogy odafutott. Talált! De te is meg vagy, azt hallod, tudod? Éljük a helyén, én nem illik. Jó, meg vagy élesztve. Igen. Négyen mentek oda, átfutattuk. Visszamegyek, újra tölteni. Megpróbáljuk elhozni a palackot. Hát ez egy lehetetlen kérdés. Megvan. Kicsi odáig elnőttem most. Most közel. Jó. Hát én mindenre. Hello there. Szerintem susnyásba akarnak menni.
hangar. Gyere, menjünk előrébb. Tényleg? Igen, lassan mesterlövés. Nem tudom. Igen, azt mondtam. Így. Hangárból jön? Gyere ide, ha gondolod. Innen jó, hogyha innen szórjuk őket. Mindenhol. Azon belül a házban legtöbben. Így. Aj, teljesen üres vagyok. Nem baj, most már itt maradok. Máté, van